Üdvözlöm Önöket! A mai napon Balatonakariban vagyunk. Itt szeretnék Önöknek bemutatni egy 50 négyzetméteres sornyaralót, ahol jelenleg még munkálatok folynak. A kerítés és az udvar rendezése még pár napot vesz igénybe. Az áramellátás 3x20 amper. A nyaraló 1960-ban épült, majd 2025-ben teljes körűen felújította a tulajdonos. Menjünk be és nézzük meg együtt ezt az 50 négyzetméteres nyaralót. A bejárati ajtón egy előtérbe érkezünk. Az előtérből nekem jobbra egy nagyméretű hálószoba található, dupla rétegű nyilászárók kerültek beszerelésre, ami fóliát is kapott, továbbá 3 kW-os grid klímákkal. A teljes ház vinil padlót kapott a fürdőszoba kivételével, mindenhol padlófűtés van, ami wifi-ről vezérelhető. A nagyobb hálószobával szemben egy kisebb hálószoba is helyet kapott, szintén műanyag nyilászárókkal, szúnyoghálóval, redőnyökkel. A szobából egy étkezőbe érkezünk, ahol helyet kapott a konyha, illetve akár egy előkészítőpult, akár egy tágas nappalinak is használható. Itt kapott helyet a ház második klímája is, ami szintén 3 kW-os. Vadonatúj konyhabútorral szerelt az ingatlan, minden gorenje, a mosogatógép, a főzőlap, a sütő és az elszívó. A konyhából egy zuhanyzós fürdőszobába érkezünk, ahol törölközőszárító is helyet kapott, illetve egy 65 literes boiler biztosítja a melegvizet, ide került a WC, és a zuhanyzó mellé lehet elhelyezni a mosógépet. A fürdőszoba kapott egyedül csámkaburkolatot. A ház 2 darab bejárattal rendelkezik, ez a hátsó rész, ahol a parkolás is megoldható, ide akár 2 autóval is be tudnak állni, illetve még a tulajdonos ide tervez egy 40 négyzetméteres térkövezett kis kiülő teraszrészt is. A 2 ház teljesen külön lesz választva, ügyvédi megosztással, illetve, ahogy láthatják, itt már megtörtént az ingatlanoknak a felosztása, ami szintén kerítéssel lesz elválasztva. A ház 10 cm szigetelést kapott és délnyugati tájolású. A Mandula Virág strand itt Balatonakariban 2600 méterre található a háztól. Mint ahogy már említettem, a ház okos otthon, minden telefonról, illetve wifi-ről vezérelhető. A vasútállomás 950 méterre van a háztól. Az internet a házba optikai kábelen keresztül érkezik. A felújítás során a teljes villany- és vízhálózat is cserélve lett. Ennek az ingatlannak az ára itt Balatonakariban 79.500.000 forint. A most bemutatott ingatlan, vagy a portfóliómban lévő bármely más ingatlan felkeltette az érdeklődésüket, kérem keressenek bizalommal a hír bármely napján, napközben, vagy az esti órákban is, és ha tehetik, a megtekintés személyes élményével is gazdagodjanak. A megtekintett videóimra köszönettel fogadom a lájkokat és a megosztásokat. Köszönöm, hogy meghallgattak, viszontlátásra!